Szevasztok, én MM vagyok, és itt van mellettem. Igen. És ismét köszöntjük a két legjobb gameplayest a világon. VSHD-t és Mike-ot. Szóval hát akkor jöjjön a videónkba egy kis FIFA 10. FIFA 10. Hát akkor kezdődőlásra kezdjük is. Ja. Barátságos meccs. Akkor tedd be a Igen. Oké, és hát akkor Arzenállal leszek. Te kivel leszek? Miért még lesesznétek, hogy hú, Barszás vagy, hülye vagy, meg Chelsea, bla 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 bla, leszek ezzel, fogalmam most nincs ez melyik. Legyen a Manchester United-től, az legalább jó. Ja, az melyik? Leszek a kedvenc csapatommal, az Arzenállal. Ez, Manchester United, tessék, problém. És fehérbe leszem, mert azt tetszik. Nekem meg a piros. Már nem buzisából, de most így szimmetrikus a piros fej. De akkor és még egy zöld kéne. nézzük meg a csapatot. Keret. Mindenki fel van turbózva. Alumínium, Sonja, Mares. Oké, és Valkot, tehát ez kell ide. Emberekhez kell ide. Jó, én itt nyomogatok egy-két tavat, tehát tudja lesz valami. Van valami más balszélső csatárunk? Oké, kicseréltem a játékosaim, még egy picit cserégásaim, fogalmam sincsenek, ám még szinte frissítő, vagy fogalmam sincs. Nem vagyok ilyen hát ezek már lófaszok, ezek. Szerintem nekem ez így jó. Nekem is akkor. Ami nem vagyok ilyen nagy Xbox-os. Nézzük a játékbeállításokat. 6 perc, tökéletes. Az jó. Nehézség. Profi edzős, ez tök mindegy, mert egymás ellen játszunk. Játéksebesség normál is. Melyik stadionban legyen ez? Legyen ez, ja. Este. Jó. Száraz, jó. Mi ez? Pálya, mint a... Na, azért nem. Kicsi kockás, nagy kockás. Nem. Nagy részszintes, nagy részszintes körök. Ez jó. Töké. Ó, milyen labda? Valami szép. Miért gólt tudok rúgni értem. Gyakulálni. Ez jó. Vagy ez. Bőrrel mit csinálsz? Aj, bocs, ráléptem valamire itt a földön. Ropira? Ne basszál meg Ropira. Ne. Nem, chipsre. Chipsünkre ráléptem. Tényleg kell chips? Nem közt. Akkor így egy kis gecit. Nem a... Melyik legyen? Melyik? Jó ez! Ez, tök mindegy, nyomj egy... Ja, ugye jó. Ez jó, ez terepassz, meg bassz. Oké, Manchester United és Arsenal vagy mi? Tehát akkor mondom, az A-val passzolsz, B-vel lősz, Y hosszú passz. Be kell lenned. Mondom, sprintelsz és lősz. Hát ez elment egy gecibe. Tehát akkor nyomjuk egy start gombba. Úgy csak, hogy tudjátok, én nem szoktam focit nézni, úgyhogy én nem szurkolok se a Chelsea-nek, se a Én sem szeretek focit nézni, mert hát ilyen 90 percet ki a faszom tölt el ilyen más nézésre. Amikor hát játszatok és Xboxon, meg kimentek a haverokkal focizni. Na, te kezdesz már megint beszélni. Na látjátok, már most kezdjük. Hát akkor... Úgy csak, hogy tudjátok, én csak így csúszkálni fogok. Vagy előbb a francba. Hát ez nem így gondoltam, de... Hát ez milyen labda, bassz meg ez. Jó. Ott a passz. Valkotkám, mennyi. Azt a kurva. Az szép volt. Nem mondhatod, hogy nem volt szép. Köszi. Hova a francba rúgodám, passzolja az ellenség. Ellenfél. Ellenfélnek, ja. Mondjuk kommenten nem fogjátok hallani, mert végig dumáljuk az egészet. Jó. És Arszabit. Bum. És hát ilyet nem Figyelj, belefutott a kapuba. Hát nézd meg. Ha nézzétek, figyeljétek. Milyen jó passz volt már. Visszahúztuk meg bele a kapuba. Bum. Hát az szép volt. Na és elrúgom ki, ha jól tudom, az... Touchdown volt, 7 pontot értett, akkor 7-0 neki. Touchdown, milyen? Az amerikai foci. Úgy látszik. Hoppá. Hát azt elmerted. Oh shit. Oh fuck. Tetszik ez a szó shit? Oh Valkotkám, mennyi? Lövés! Persze! hát Oké. volt ez. Számüveget a bírónak. Jó van, Perszikém. Jó van. Ennyi elég volt. Akkor ez... Jó volt ez. Felövi az ember, hát ilyet nem vártam még, halljátok emberek. Nem áll! Figyeljétek! Azt nem értem, hogy mi a neveibe
az szépen rekordtad. A FIFA 10 ugye gépen más, mert amikor pofán lövöd a gyereket, akkor az ott 1 óránként fekszik. Itt meg pofárugod, itt meg csak tovább fut, mint a világtalanul ez meg. Ja. Már mész, fater. Fogalmam sincs. El akartalak darálni a picsába. De hova lövi? Ott a szanya. Mondjuk neki. Azt megtoltad! Kiskocsó. Mi a kiskocsó? Száll a labda, fújja a szélbe, ez meg van kotlott is. Na látjátok, szargabba. Cerka. Az lesz a neve, Cerka. Jön Cerka, fújt a szél. Ó, arra nagyon rácseszti a lakám. De mi az szarért nem passzol? Na el a francba is van. És menj! És! Jézusom. Na szóval. Ezt sem érted. Szanya. Fabregas a labdával. Bízis Spárta. Mekkora zsuga! Ez helyzet lehet. Azt szépen lekaptad. Egyszer már becsapta őt ez a játék. Nincs pihenő. Eddig azért nem fog túljárni. Runika. Ez volt a Figyeljetek, bemegy. Hát igen. Bemegy a vonal. A zászlót majdnem eltaláltam. De az is van. Majdnem meg a vonal nem játszik, fater. Sajnos. Akkor. Ott igen. Nem? Ajajaj, de jó. Hoppá. Hát ez majdnem. Hoppá, hát ez rohadtul nem jó. Figyelj, megint jönni elő a gyereknél a labda, megint tovább tőle. jó Hoppá. beadás is lehet. Na, ezt kihagyja, akkor én Hát ez... komolyan mondom, baszom magamat. Ez gyors kérdés. Ez nem az én hibám, mert a kapus jött ki. Nem, ez automatikus volt, mert... Hát csesszék meg, automatikusan én is adlójak már egyet. Automatikusan jött ki a kakus. Kakusba ez. Hoppá, szabad, ugye? Mi az anyád? Mit csinálsz? Mi volt ez? Mi volt ez? Mindjárt meglátjuk. Hopp. Ja. Régen ment a gyerek. Na, Nem szólok semmit sem. Sok okos korú faszkalapítva ez meg. Lősz, szerinted ki? Én? Hát ez elment a füstös gecibe. Akkor passz, Tényleg a különbség tapsolt átvétel, is. passz, átvétel, passz, nem átvétel, nem elugod a védelembe, de rossz vette Rudika, passz, levétel, passz, levétel, passz, levétel, passz, levétel, elviszi, nem viszi el, Most elég és van. lövés. Igen. És fejedés. Igen. És lövés. Igen. Hát de miket rúgtok? Van egy tervem, de nem mondom már mi. Ne is mond. Ígéretes passz. Nekem is van egy tervem. Az, hogy lekontráznak a geci. Hát is ez egy füstbe ment át. Hát ez jó, az volt. Na, az az enyém lesz. Hát, ha tiéd lesz. Kurva anyád. Nem a bővi labda. Megvan. Nem csiszol el. Szabadott. Érdekes, most nem adott el. A piros az anyád picsája szex után az. Amikor csattogott. Piros. Na most örülsz a fejednek. Örülök, hát figyelj milyen szépen belövi. Fogalmam sincs, hogy Akkor mondj, nyomd előre az elkap, mert akkor megpróbálja a csapólósan. Jó, hogy mondom. Félén. Most. Mondom most. Nem. De. Hát Mit tovább mész ki. Mit csinálsz? Hát, új... Hát de. Nem mész ki. Hoppá! Miért kiadjuk? Neked is ment a játékosodnak, akkor beláttad? Fabregas. Jó, bad. De ne a közepén gyerekek, hát hova irányítom Máték? Hova irányítod, az meg? Hopp. Az mi volt? Szabad. Nem nyomtam semmi ilyesmit. Mi a szar ez? Nyomja a betűt. Ugye amerikai foci lett megint. Na szóval akkor. Nyomok is egy a betűt, jó? Az szép volt. Azt hogyan kurtad be? Mi volt ez? Látod? Mi volt ez? Ok. Mi volt ez? Elnyom. Fletcher, mi volt ez? Halljátok ez? Engem megszégyenít a Norman, bazd meg. Most játszik először, másodszor, én meg most játszok 10-szerre, de még a kapus is beleért, bazd meg.
Ez jól esett. Hát de persze, ki kell menni, nem kötelező kimenni. Ahhoz képest, hogy azt mondta, hogy csuszkálni fogsz lőtt és gólt. Azt akarok, nem tudom melyiket. Ja, a Y-on. B-ben, mert B az Y-nal tuti sárgát kapok, vagy pirosat. A B-vel kapsz. Attól függ milyen szituáció van. Ha Hát nem gól helyzet és az az utolsó emberem, hát akkor olyan piros, mint valóban bazd meg. Hey! Hát passzol bele az emberbe, úgy van, passzol bele. Add oda neki, vagy lőj esetleg öngólba ezek, mi nem jut még eszedbe. Van itt fel idő? Van hát, mindjárt lesz, azt hiszem, 45 perc, azt hiszem. 5 perc. Hát 6 perces egy meccs. Játékból 5 perc, te fasz. Hát 6 perces egy meccs. Ja, hogy úgy. Na vágom. Gyere Gábor, gyere. Hopp. 1-1. 2-1. 2-1, ja. Ja, hogy azt hittem ő neki egy az már mindjárt más. Álmoddal nyomor. Az milyen gyorsan szól Gallas. Gallas? Nani. Nani, Nuni. Pász meg. Jó kapusod, amit nem mondjak. Ez. Passzol, és rácsüti. És átveszem. És mondom, átveszem. Át nem veszed. De ha nem veszi át lehet passzolni. Pasz meg, passzolj be az emberbe még. Passzoljátok be. Az kézol, de ne zavarja. Mondjuk le volt szorítva. Van Percy, Pamper. Ó, te gyönyörű volt. Akkor a 11-es! Figyelj, cigány a bíró, dicsak. Nem cigány, ez fehér bőrű. Dicsak, hogyan mondja a kommentát, dicsak. No. Épp rá! Azért ez nem olyan durva volt, bírok, nem az azért. Nézd meg, mi nem volt durva? Mi nem volt durva? Hát nézd meg, figyelj, megy. Utolsó ember gólhelyzet volt. Hát ilyen nincs. mégis úgy Hát mi ez? Oké. Mi volt ez? Szevasz bírókám, adj egy pacsit. Az mi volt, emberek? Átment a bírón, az mi volt? Az mi volt? Átment a bírón. Én most is vagyok maradva te. Most tényleg egy meccs az hány perces? 45. De így izén, ebben a játékban. 2x45. Ebben a játékban. 2x6. 2x6. Ja. Hát fiúk, akkor jó hosszú videónk lesz. Kitűnő, azaz. Menjünk egy kitűnő. Na jó, van meg az anyám. Figyeljetek, rám esett a kapu. Meg? Na és megvan az első félidő. Rám esett, figyeld. Hol esett rád? Itt? Szerintem igen, mikor így vezetted. Nem. Olyan. Hát az jó volt. Hogy esett rád akkor? Nem tudom, mentem így alá akartam csúszni, azt így rám esett. Nem mutatja, vagy csak a kód mutatja. Hát ja, azt már én így csináltam egyszer. Na itt, Nick. Hol volt? Nem mutattam. Az volt az? Ja. Várjál. Hát az ezelőttén. És az előtt. Nem eseményei. Játékos értékelése. Nem ez kell nekem. Na. Itt? Ja, szerintem. Itt lőtted be azok most. Eddig cseszted el. Figyelj, itt becsúszok. Na. Várjál. Leállítjuk. Ezt ugye. Lassítsuk. Hol csúszok? Figyelj, itt becsúszok és rám ugrik. Hát ez szépen áll rád, de azt hittem a kapu. Nem a kapus, a kapu. Hoppá, várjál, fordítva ennek ezzel mondani. Mondod? És ez Hogy a francba lehet úgy menni vele, hogy nem veszik el? Hát jó. Hát új! Például látom most is evettem. Evetted? Azt mondtam, evetted. Máték a fejed már be. Akkor. Ide. Come on, baby! Anyágat! What the fuck? Na kurva, anyágattam. Kurva. Figyelj, pont, hogy kint volt, azért nincs ám izé. Azért csúsztam rája. Ráj. Na, az nem sikerült az alácsúszásom. Félre sikerült terület, és fűzőmenter. És mész. Mi volt az? Mi volt az? Man! Ámen! Az a legjobb, nem basztom neki. Azt mondtam, Abszolút. Abszolút. Ja, én lövöm ki. Abszolút, de jó.
Nagyon nyomlövik így képzeld. Na. Hát, milyen szépen leszereli? Már meg egy csaszok, Az 11-es. Na. Or. Jókor volt jó helyen, hálásak lehetnek ki a többiek. Hús pare! Sikeresen Na, szép. Vagy tudom mit? Adjad a francba, az is jó ám, oly mindegy, ugyanaz. Elsőprő lendületű Wayne Rooney. Hát az szép lett volna, hogyha... Hát jó lett volna. Süti! Na, hát passzolj el te. Gyökér. Süti! Hát jó, van, feküdjél rá. Négy levelű lóherét keresel a fülön. Süti! Na, mi volt ez? Mi volt ez? Na mi a, ki az a paróka? Mikrofon. Mikrofon próba, 1, 2. Ja, izé. Ki az? Az Arsenalnál a labda. A kedves nézők nem láthatják, de egy kis gonddal küzdködünk itt a helyünkön. Igen. Nem mondod! Ajátok nézők nem láthatják, pedig letakarom. Ricsi is ráborul. Igen, kénytelen vagyok fejből Na. elbányászni. Nem láthatják, mert be van csukva a szemük. Bármennyi van. Ezt még a vak is észreveszi, hogy nem cseszi el egy ember. Van Percy. Jó, és egy indítás, és. BUM! Oké. Oh Gól. my god, az mekkora gól volt öreg papa. Az gól! Az gól, azért mondom. Rapidóka volt. Pisti, ezt a Gáz. Miért lenne gáz? könnyűnek tűnik, amit Mert csinálja. Gáz. Folyik a gáz az anyádba. Na, hát én rappernek sose állok. Hey sexy girls, do you know a sex first? Hát az apát faszát valkott. Nem ő az izé, alkapuson. Spéci. Spéci? Spéci gyárt meg. Mi van itt a spéci? Fanta és kóla keveréke, kurva. Lessen állja, úgy van, állja a fején és úgy az le magad inkább. Ennyi? Basz meg. Nem, még van. Még van. Szabad? 66 perc van. Hát akkor... A támadásnak ezen vége. Hála neki. Az nem valóság, nekem erre kell most futnom, arra. Mit csinál? Már sárga lappal rendelkezik. Mi? Nem az apád kurva anyját, szörös, büdös picsáját már, hogy nem mossa meg azt a rettes kurva anyádat. Mi ez? Meglepő fordulat. A román gecibe. Figyelj, piros. A piros, bazd meg. Piros? Na miért piros? Mit csinált ez a gyerek, bazd meg? Van Percy. Áll a játék szabadrúgáshoz. Na jó, ezért nem adsz pirosat? Sporítás. Figyelj. Mi van? Te király. Ahhoz képest, hogy én csúsztam alád. Mestermondta. Van Percy. De király ez van. Jó. Bassz meg. Még egy. Nem. Elveszed. Hát az anyádat. Jó. Nem áll! A labda az övé. Jó. Indulj el. Van Percy. Már csak bottal ütheti a nyomát. Hát igen. És ott a gól! Ott a gól! Jó! Jó, lőttem egyet alá. Nézők, láttátok, ugye? Láttátok? Úgy tűnik az első gól magabiztosságot kölcsönzött. Így van. Ez a gól nem volt hétköznapi, de mi mást is várhatunk fel. Hát, ilyen nincs. Ilyen Na jó. nincs, fiam, ilyen nincs. Csuszol. Nem csuszol, akkor jó. Csoszi faszi. Eszem. Most így mondom, Passzom. Meg. megrád! Hát te nekem is. Eszed a pinádba? Nem. Amúgy... Eszed a fejedben, faszod a pinádba. Amúgy te Máté voltál izén? Fasz Irigy van. volna Mirigyen? Michael Curtis Bell itt volt Petszőben ilyen formában. Nem voltam. Remekül osztogat. Tudjuk, jól lett volna. Az uncsimék voltak izén. Sáron Irigy volna. Oh! Mirigyen, hát mi volt az? Sárváron. Igen, Sárváron. Volkot a pici Nicker kukiával megszerezte a 6. egyenlítő gólt. Zsámó. Az önbizalmával. Itt a második találata. Egy olyan góllal alázták meg, amely amúgy is formatipart ellen. Hány éves vagy? T-hú. Tihú. Mentél sütit? Ilyen. Ezek a srácok Sanyi, annyi mozamatok vannak. Hát ilyen. Hát ilyen. Oh my god. Hát a... Lőd, az mi volt? Mi volt az? Mi? Ez mi volt? Nem tudom. Élvem ki. De miért nem látom a kapit? Lőd már ki! Mi volt ez? Hát ezt én sem tudom.
Nem már! Még egyszer passzolj be! Még egyszer! Ne passzolj! Miért passzolsz? Miért? Jó! Nem jó, ezt a cseszed kisapám, ezt a cseszed. De kurva anyádat, nem puszi védő! De sem is én irányítottam. Mert azért puszi! Ezt meg! De én irányítok, az sárgalapot kap. Mi? Én irányítok, a sárgalapot kap, de hova lövöd? Hova lövöd? Tudod mit, lőd a pincébe oda. Bezzeg kapuban nem tudja bezzeg ki meg ki. Nem lőtte ki. Hát de ügyes vagy, büszke vagyok rád kis fiam. Fasz is kicsit, vagy bassz meg! Puff! Megint a pici! Nem? Vakot! Nem, ez Asári! Ashavi! Ilyen Mi? nincs. Arshavin! Ilyen nincs emberek. Ilyen nincs. Arshavin! Ilyen nincs. Nem, 2 van, bazd meg, ne legyél vak, bazd meg, egy csapat. Jó vakot, jó! Nem jó! Na, felrúgtam a videópályát. Nem. Az lenne a legkevesebb. Jaj, protofak konyát, papa. Na jó van, gyere papa. Befejeld papa. Hát, mi volt ez, hallod? Mi volt ez? Ilyenkor szokás mondani, hogy van Isten emberek, van Isten. Anyát, De nem nálam. Összeestek a de nézd meg! Mi ez? Ezt kikapta. Mi ez, papa? Mi Ezt ez? kikapta. Te már csak elestél. Elélestél. Beszarod. Mondjuk egy 20 kapot nyomtam. Kerik. Rooney. Jó van. Sani. Sani, Mi volt ez? Na mi volt ez? Mi volt ez? Így valamivel előbbre jutott a csapat. Na, azért mondom, papa, az ott lesérült ész meg. És a síkjával. Nem tegyed. Seggel a teraszon. Képzéseken kiemelik, Na. hogy ez sárga. Nem nagyon örül a Manchester United edzője, de tudja, hogy igaza volt a bírónak. Hát a topri fokanyán, pa. 8 meg lesz? Nem lesz meg. Én dobom be. Én dobom be. Értene volt. Jó beadás. Da, mi volt az? Megfogta a lábát és földhöz baszta. Ez nem pakráció, kapuskám. Az elsőkről Nem lesz 2. Nem lesz 2. Nem. Who's your fucking king? Me. Fuck you, son of a bitch, motherfucker. Minden, ami angolul van, karokon. csak szereztek egy gólt. Igen, ezt szoktuk mondani, hogy a pontozásos sportágban a labdarúgás, mint ahogy nem az, akkor Ez gyönyörű volt. a játékvezető Hát, szavaztok srácok. Várjál. Okés, ez sas szári. Okés. Hát srácok. Ez a videó nem.